Mozgó töltések című fizika projektet kezdjük. Első lépésben arra leszek kíváncsi, hogy mire emlékeztek az általános iskolás tananyagból. Ehhez egy PowerPointos teszttel kezdünk. Mindenki kap egy egeret, legyen szíves belekattintani. Feketét, rózsaszín. Jegyezze meg az ikonját. A projekt témája az elektromosságtan, azon belül az elektromos áram, alapkérdése pedig az, hogy hogyan változtatja meg az elektromosság az életünket. A mindennapi életben csak nem minden használati eszközünk elektromos árammal működik, ezért gondoltam, hogy ez egy nagyon fontos téma a gyerekeknek is, és ezt egy ilyen formában dolgozzuk fel. Wattról tudunk-e valamit mondani? Teljesítmény mértékegysége. Mit talált fel? A gőzgépet, rendben. Na, mindenféle válasz volt. Mágnes. Ki az a mágnes? Szandi? Hát ugye a milliampert át kell váltani amperba, és az ellenállást pedig úgy kapjuk meg, hogy a feszültséget elosztjuk az áramerősséggel. Az áramerősséggel, és így valóban 3000 ohmot kaptunk. A projektünknek az az alapkérdése, hogy hogyan változtatja meg az elektromosság az életünket, és erre vonatkozóan csoportokba osztottalak benneteket. A csoportok úgy néznek ki, 4 csoport van, és a csoporton belül betűjellel különböztettelek meg benneteket. Az azonos betűjű gyerekek alkotnak egy-egy szakértői csoportot. Most az lesz a szakértői csoportok feladata, hogy ott az asztalon találnak egy feladatlapot, egy előrehaladást segítő ellenőrző listát, illetve eszközöket. Minden csoport egy netbookot is vihet, mert az interneten hasznos információkat talál, és arra kérlek benneteket, hogy töltsétek ki ez alapján ott hátul az asztaloknál a feladatlapokat. Mondjuk, akik annyira nem barátkoznak, vagy kicsit úgy külön vannak, azokat is összehozza ez a projekt, meg hát úgy egymástól is tanulhatunk, nem csak a tanártól, és ez jó szerintem. Minden évben vannak projektek, és olyan izgalmasabb, mert szerintem jobban tudunk általa tanulni, hogy olyan emlékek maradnak meg, hogy tényleg, hogyha mondjuk van, aki otthon nem nyitja ki a könyvet, akkor beugrik, hogy ó, tényleg ezt a kísérletet, ezt akkor is úgy csináltuk. Sokféle értékelő eszközt készítettem, például a szakértői csoportok munkáját, illetve a videó elkészítését ellenőrző lista segítette. A szakértői csoportok beszámolóját 2 módszerrel értékeltem. Egyrészt volt egy áttekintő táblázat, amelyek alapján a gyerekek követhették a munkájukat, illetve az itt látott 3-2-1 módszerrel, amikor a társ az 3 kérdés, 2 megjegyzés, illetve egy javaslat alapján segítette a tanuló munkájának értékelését. A következő lépésben a megírt cikkeket fogjátok értékelni, mégpedig párban. Arra kérlek benneteket, hogy mindenki válasszon egy párt, és egy netbookkal üljetek le, ismertessétek a cikketeket, meg kellene nyitni az Office dokumentumot, elmondani, hogy mit írtatok, és a társnak a feladata az értékelés. Mégpedig fel kell tennie 3 kérdést, 2 megjegyzést és 1 javaslatot. Utána cseréltek. Kirakja. Tehát ez ilyen automatikus. Igen, automatikus, és hogy
Gondolom azt neki látja, hogy belementi az olajat, a tésztát, azt így elkezdi dobálgatni, nem. De azt te állítod be előtte, Hát, hogy mit, hogy csináljon. Hát, hogy mit, hogy csinálni, igen. Következő részben összefoglaló értékelést szeretnék készíteni. Ehhez egy számítógépes tesztet fogtok kitölteni. Arra kérek mindenkit, hogy egy netbookot vegyen magához, és üljön lehetőleg minél távolabb a másiktól, és a szokratív oldalra szíveskedjetek felmenni. Köszönöm a munkátokat. A rendszer nekem e-mailt küld az eredményekről. A digitális eszközök részei az életünknek, a gyerekek életének még inkább, és ezáltal nem csak hogy látványosabb, hanem motiválóbb is a tanítás. Sok esetben a tanár munkáját is megkönnyíti. Na, akkor elkészült a videó, ugye? Igen. Igen. Aztán mit tettetek vele? QR-kódot kell készíteni vele. Igen. Fel kell tenni YouTube-ra, és onnan egy QR-kódot kell készíteni, és bele kell szúrni a cikkünkbe. Mi a célja ennek a lépésnek? Miért hasznos az, hogyha kódoljuk? Tehát például a mobileszközökre is meg lehessen nézni. Igen. A mai modern mobileszközök már így a QR-kódokat felismerik, és akkor behozzák nekünk a linket, amit a QR-kódba belekódoltunk. Így van. Könnyebben megmarad nekik a tananyag. Könnyebben megjegyzik. Hát meg érdekesebb. És mókásabb. Amit az ember saját maga csinál, sokkal jobban meg tudja tanulni, mint hogyha valaki más magyarázza el.